Üdvözlöm a Headcast Show magazin hallgatóit! A stúdióban vendégünk a hajdúszoboszlai Black Honey zenekar. Szevasztok! Sziasztok! A tavalyi év közepén jelent meg a nagy lemezetek, Karmaszája címmel. Az eddig eltelt idő alatt milyen visszajelzéseket kaptatok az anyagra? Eddig több hírportálon is jelentek meg így pozitívan mondható kritikák. Így olyan nagyon nagy lehúzást, így hál' Istennek nem kapott a lemez. Emlékszem, hogy volt valamilyen szavazás, ahol a legjobb lemez kategóriában titeket is Gumizsiráf, igen. beválasztó. Igen. Tak. Igen. Tavalyi évben, igen. Elég szépen szól a lemez, Debrecenben dolgoztatok. Milyen volt belőle egy ilyen profi stúdió, és kinek köszönhető, hogy így szól ez az egész, rajtatok kívül persze? Hát ennek a két denevér főemberkének. Név szerint? Sanyi Moszkító, meg Szeg Pisti voltak a felelősek ezért a szörnyetegért. Két zseniális szakember egyébként, tehát borzasztó jó volt velük dolgozni. Egy ilyen szintű zenekarnak mennyire megterhelő így anyagilag egy ilyen lemez felvétel? Nagyon. Sok. Nyilván sok, mert senki se gazdag családból jött. Mindenkinek a kis ilyen melója összetesszük, tehát nyilván sok volt, de jót akartunk csinálni. Tehát ez volt a cél, hogyha egyszer nagy lemez, akkor ahhoz méltóan szóljon és helytálljon, ne csak itthon, hanem akár a külföldi metálszférában is. Ez szerzői kiadásban jelent meg, ha jól tudom, igaz? Igen, ez csak így magunknak, ja. Nem is próbáltatok hozzá kiadót keresni, vagy nem volt ilyen próbálkozás? Vagy nem keresett meg titeket senki? Hát megkeresni nyilván nem, tehát így nem voltunk ismertek, azért is csináltuk, hogy minél többen megismerjenek. Nem, küldözgettük, meg ugye fogjuk is küldözgetni, de így nem tudjuk, hogy mi lesz belőle, így járjuk a kis sajátutunkat, aztán meglátjuk. Sludge stílus mellett rengeteg más hangulatterem keveredik még a zenétekbe. Ti magatokat hogy kategorizálnátok, hogyha esetleg, vagy van egyáltalán értelme kategorizálni még így a zenét napjainkban? Metal, groove, vagy nem tudom, Black Honey. Igazából nem gondolkoztunk ezen próbateremben sokat, de
de mindig arra jutottunk, hogy ez Black Honey, ez most nem jó, van benne slash, de van benne Doom, Doom, Crash. igen. Mármint úgy értve, tehát nem az, hogy most valami rohadt egyedül alkottunk volna, csak így nem tudjuk egy kategóriával leírni, vagy egy szóval, vagy ezért szoktak, hogy valaki megkérdezi, akkor mondunk 3 ilyen jelzőt. Groove metal, metal, meg sludge metal akár, de nem tudom, ezt nem szeretjük megfejteni, nem is hiszem, hogy a mi dolgunk. De egyébként, ha visszaemlékszel, a kislemez után kezdtünk el úgy számokat írni, hogy nem akartuk is semmilyen, tehát nem akartunk semmilyen falakat építeni körünk, hanem ami jött, azt elkezdtük játszani, és akkor jöttek az ilyen betegebb dolgok. Ja, de A tulajdonképpen... Death Row-nak az eleje, tehát onnantól kezdődött el ez a szabadság, úgymond, hogy Abszolút, mert nem ugye foglalkozunk semmivel. egyébként mind a 3 más zenei világból jöttünk. Tehát ugye a Holly az inkább az ilyen betegebb, Suicidal Tendency. Igen, hát azt mondjuk onnan, de... Tudja, ilyen matek metás, meg ilyen korzenéket jobban szeretem. Ja, a Feri az ilyen mindenevő, Pink Floyd-tól kezdve tehát ő egy nagy ilyen zenekönyv. Én meghoztam itt a Down Point-en, tehát ilyen D-metát, azt nyilván így bírom. Meg. És akkor így valahogy így, ja, nem volt az, hogy megszabjuk, hogy mit játszunk, hanem nekem van egy ilyen témám, ez ilyen olyan. Összepakolgattuk, összegyűjtük, és így kijött ez. Rengeteg feléptek, majdnem minden hétvégén játszotok szerte az országban. Van esetleg olyan zenekar, akivel már esetleg havai kapcsolatot alakítottatok ki, vagy egyáltalán követitek-e a hazai színteret? Vannak itthonról kedvenceitek? Természetesen van, meg sikerült kapcsolatokra is szert tenni. Hát most legutóbb az Omega Dive-ba Ikkal, valamint igen, a Swam zenekarral játszottunk együtt, itt a Kaptárba, Debrecenbe, valamint másnap egy ilyen kis mini turné keretein belül Szatmár-Németibe játszottunk a Lokomotívban. Milyen közönség volt? Ott láttam a képeket a Facebook oldalatokon. Érdekes. Ilyen, nem is tudom, ilyen 15 évvel ezelőtti Magyarországi, tehát így mindenki bakancsban, mindenki full feketében, mindenki hosszú. Igen. És azt tudom, hogy tehát hálásak voltak, tehát azok tényleg eljöttek a koncertre, pogóztak, itták a sört, szívták a cigit, akkor a füstölt, mint az állat, de tényleg egy iszonyat jó, úgyhogy puszi a Northwest hardcore-nak, az tényleg nagy szervezés volt, meg jó volt így ezeket a zenekarokat így összefogni, és tényleg nagyon jó buli kerekedett. Még éveleje van, de ilyenkor szokták már összeállítani a nyári fesztiválok fellépőit. Ti próbáltok-e az itthoni fesztiválok közül valamit bepályázni, vagy kaptok-e már ajánlatokat esetleg koncertszervezőktől a nyárra? Hát ajánlatok még fesztiválra nem, tehát még ott nem olyan tart a zenekar, nyilván nekünk kell kopogtatni a fesztiváloknál, hogy szeretnénk játszani. Nyilván megpróbáljuk, ahova csak lehet kisebb-nagyobbra, talán ilyen kisebbekre már így érkezett felkérés. Nyírbátori Death Crew. Igen. Igen, például ott már vannak beszélgetések, meg érdekes, mert írtam egy fesztiválnak, és mondtak, hogy hát, hogy most már erre a nyárra, pedig március körül írtam, hogy már megvannak a felépők, nem tudunk vállalni, kijött a nagy lemez, és akkor visszajött a srác, hogy hát, hogy a következőnek össze tudjuk hozni, akkor hozzuk össze. Aha. De hát ez is olyan bizonytalan, még inkább nem is mondom a fesztivál nevét. Értem. Tervezitek el, hogy egy videoklippel megtámogatjátok ezt a lemezt? Vannak ilyen tervek, ötletek? Mindenképpen már esett többször is szó, nyilván az anyagiak szabnak ennek határ, de rajta vagyunk, mindenképpen ott is
szeretnénk a lemezhez méltó videóklipet csinálni, tehát nem azt mondom, hogy megint újítani akarunk, vagy bármit, csak nem született még az ötlet, hogy na akkor ez lesz, ez milyen jó lesz. De most még csak ilyen agyalgatások vannak. Mainstream vagy underground? És akkor ezt kifejteitek. Hogy látjátok? Ti egy underground banda vagytok, szeretnétek egy jó darabig még ezen a vízen evezni. Nyilván minden kisebb zenekar feljebb és feljebb szeretne lépni a ranglétrán. Ti hogy látjátok ezt? Mennyire szeretnétek? Te látod jobban, mivel mind a kettőt tapasztalod. Nem, ez hülyeség. Hát nyilván még nem tudom, most így igazából fogalmazva vagyok, mert nem tudom, tehát azt, hogy pontosan mit jelent az, hogy underground, sok minden, de egyébként nyilván azok vagyunk. Igen, tehát, hát nagy általánosságban véve én sem akarom így megfejteni a dolgokat, de a mainstream szintet onnan szokták számítani, amikor egy adott zenekar egy nagy kiadóhoz aláír egy szerződést, kap egy nagyobb publicitást, hirtelen megnő a rajongótáboruk, és onnantól kezdve már csak nagyobb helyeken lépnek fel, nem gond nekik egy turnéra elindulni, míg ugye az underground mindig is inkább kicsit arról szól, hogy nem feltétlen az a célja egy bandának, hogy egyre nagyobb és nagyobb kiadóhoz kerüljön, nem az a célja, hogy minél több tömeget szólítson meg, hanem csak azt a réteget, amire úgy gondolja, hogy az ő irányvonala. Valahogy így tudnám definiálni, de hát mindenkinél más és más ez. Most értettem meg, hogy mi volt a kérdés igazából, de igazából ugye hát hogy lehet mainstream egy zenekar úgy, hogyha azt a zenét játsza, amit mindenki éppen fogyaszt. Így van. Na hát mi mainstream banda nem akarunk lenni. És az adott nagy kérdés próbálja abba az irányba tolni egy picit különböző dolgokkal. Igen, ha megnézed például a Crowbar, akkor ez most mi? Tehát van underground, meg undergroundon belül is így van. Jó, igen. Egy underground legenda a Crowbar mondjuk. Jó, mindegy, már tudjátok, hogy ez nyilván legenda, de nekem, tehát én szeretnék nyilván sok ember előtt játszani, meg mindenki hát van ezzel. De megőrizve a saját. Igen, de ez lehetséges, tehát nem tudom, ez mindenkiben benne van ez, hogy ez a biztos, hogy utána már nem azt játsszák, meg beleszólnak, mit tudom én. Nem feltétlen hiszem, hogy nem lehetne úgy nagyobb tömegeket megmozgatni, hogy mégis igaz maradsz, hogy hű maradsz a saját zenéthez, amit csinálsz. Szerintem. Igen, működik ez, de ez egy nehéz út. Nehéz, de szerintem... Főleg a mai divat orientált világban. Igen. De csak így lehet nyilván. Igen, de nekünk ugye talán ez a közös elképzelésünk, és azt mondom nyilván, hogy akkor inkább undergroundnak megmaradunk, de nem fogunk változtatni azon. Például tehát a zenénkben ne szóljon bele senki. Egyetlen. Tehát mondjuk, hogyha esetleg tételezzük fel, hogy már lennénk egy kiadónál, de jönne egy nagyobb kiadó, ahol ugye van mások zenekar, amit utána nézünk, és halljuk a különbséget, hogy elindultak valonnan, és utána a nagy kiadótól kezdve meg azért már megy a trendibb irányba, akkor ezt én gondolom, de szerintem a többiek is ugyanígy gondolják, hogy szó sem lehet róla, hogyha egyszer van egy kiadónk, amivel elégedettek vagyunk, van bullying, stb. Igen, hát ezért csináljuk ugyebár, hogy a mi zenénket, amit mi érzünk, azt a színpadra visszük, és azzal adott esetben szórakoztassuk, vagy okozzunk örömet az embereknek, ami bennünk van, és ezt sose szeretnénk megváltoztatni. Értem.
Balázs, csak egy kitekintő kérdés a zenekaron kívülre. Olvastam, hogy te a Tankcsapda Crew tagja vagy, mint gitártechnikus. Hogy látod így a te szemeddel belülről ezt a hatalmas rock and roll gépegyezetet, amit úgy hívjuk, hogy Tankcsapda, ugye az ország legnépszerűbb zenekara? Hát én nagyon szeretem csinálni, amit csinálok. Én nagyon szeretek velük turnézni, koncertezni, és nyilván élvezem és jónak látom ezt az egészet valahol. Nyilván én is ezt keresem, hogy szeretnék olyan helyeken játszani, akár ahol ők. Tehát mindenképpen pozitív ez az egész, hogy ott vagyok. Hogy lehetett ilyen pozícióba bekerülni egyébként? Ez egy véletlen folytán, vagy? Abszolút egy véletlen. Hát így, még nagyon régen, 7 éves voltam, amikor a P-Boxnak voltam a technikusa, ott Günthernek volt egy kis hangszerboltja, és oda jártam vásárolni, jó belettünk, és aztán úgy alakult, hogy én lettem a gitártechnikusra, vittek engem is rendszeresen, és utána elkezdtek más felkérések is, így jobban bele lendült el, meg ugye elkezdtem csinálni, nagyon szerettem, egyre több embert ismertem meg, és utána egyszer csak Kozma Pisti Csíkos, közi Csíkos, ő hívott fel, hogy keres egy zenekar gitártechnikust. És nem mondta meg, hogy melyik, én megmondtam, hogy hát örülök neki, meg szeretem ezt csinálni, de akkor már volt más zenekar is, hogy csináltam, Kerozinnal is mentem, és akkor mondta, hogy jó, de ez a Tankcsapda. És akkor mondom, de jó. Átgondoltam, hogy akkor hogy legyen úgy, matakoltam, és hál' Istennek beszéltem a P-Box-szal is, meg a Kerozinnal és többiekkel is, hogy srácok, kaptam egy ilyen lehetőséget, mondom, ezt szeretném megpróbálni, és azt mondták, és nagyon aranyosak voltak mindenki, Günther is, Kunzoli is mondta, hogy nyugodtan menjek, próbáljam meg, ez egy lehetőség, és így békében, és így ott hagytam őket, és tovább már nem tudtam csinálni. Tavaly márciusban egy legendás zenekar játszott a Roncsbárban, Debrecenben. Gondolom, hogy hatalmas élmény volt előttük játszani, ők a Crowbar. Hogy kerültetek oda, és milyen volt? Hát ez ilyen iszonyat volt. Én ráparáztam nagyon, de már így, ahogy Izgultatok előtte? Vagy Hát én közvetlen előtte? Én igazából igen, én mindig izgulok egy kicsit. Én a koncert előtt. Azon, hogy mit fognak szólni hozzátok? Hát így mindenem. Tehát még belegondolva a technikai hibáktól kezdve addig, hogy mit szólnak majd, vagy mi lesz. Tehát én ilyen vagyok. Mit felejtünk otthon? Igen, mert a Crowbaros buli előtt konkrétan az összes cuccamat otthon hagyták, ami egy diplótáskában van. Ennyi volt rájuk bíz, hogy azt az egyet csak annyit hozzatok el. Ez is pont a Crowbaros buli otthon. Az a saját cuccom, pedál, kávé, minden, ezek meg otthon hagyják. De mindegy, izgulás volt, én már csak ugye ezért is, de aztán a végén az így Hát ahogy közeledett a koncert úgy. Hogy puszi Apagyi Lacinak például, aki odaadta a pedálját, kárban egy cuccát, minden. De hát egyébként meg az egyik számunk, a Hegyes Geri. A White Noise című nótánk, az pont erről a Apagyi Lacinak szoktuk küldeni mindig. Igen, emlékszem. Ennek az volt a munka neve. Riff istenünk. Igen. Ja igen, tehát izgulás volt, aztán így sikerült így leküzdeni az első pár így percben, kb. Az első szám vége fele már azért úgy jobb volt. Igen. Jobban éreztük magunkat, azt így végül is Feloldódtunk a színpadon, mondjuk így. Ott beállásnál még Winstein mondta is, hogy fasza. Kijött.
sikerült egyébként a Crowbar elé bekeverednetek? Ki által? Őri Feri segített benne, aki a tancsapdának a túlmenedzser és egyben meg szervező is, és ugye tavaly márciusban volt a buli, és még mikor szervező félbe volt ez az egész, akkor mondta egyszer, hogy amúgy kicsi jönnek a Crowbar Debrecenbe. Én meg összeszartam magam, nem tudtam, hogy olyan tök jó, elmegyünk, és később megmondta, hogy nyilván valami helyi zenekart akartak a Crowbar elé. Szabad ne feled, emlékszem, hogy sok ideig nem volt meghirdetve, csak a főzenekar, nem volt kiírva, hogy ki lesz előtt, és már engem is többen kérdeztek, hogy én biztos tudom, hogy ki lesz, és mondtam, hogy fogalmam sincs. Igen, nem tudom, ez nem volt semmilyen ilyen titoktartás, vagy semmi, csak Feri mondta, hogy akkor majd minket szeretni, vagy hogy játszunk, tök jó, így nem is tudtam hirtelen mit mondani, hogy erre nem is tudtam reagálni. Ja, teljesen sok volt, amikor jöttél próbára, azt mondtad, hogy nekeket az olyan volt, hogy nem tudom, hogy most megérdemeljük, hogy most így... Ja, hát igen, egyébként bennünk volt az is, hogy hát hú, hát... Hogy... Nem, mert furi, mert... Úgy éreztétek, hogy nem vagytok még? Hát, hogy a Crowbar előtt játszani, hát soha nem álmodtam volna róla, hogy én egyszer valahol a Crowbar előtt fogok játszani. Nem hallgatok minden a Crowbart, meg semmit, de hát akkor is ők letették azt a... Nyilván persze, egy stílus. Igen, tehát ők azt letették, és hogy na... És hogy fűződik a nevükhöz. Igen, nekünk meg van egy kis lemezünk, amit már így 90%-ban is hagytunk. Meg van egy nagy lemezünk, ami olyanra sikerült, amilyennek mi akartuk. És hogy nyilván azért ennek is, az ismertségnek is, meg ennek is köze van ahhoz, hogy mi játszottunk ott előttük. Igen, mondjuk, tehát igazából tudtuk, hogy holnap ugyanúgy fel fog kelni a nap, tehát nem fog csoda történni, meg nem fognak világkörüli turnéra hívni magukat. De már szebben süt rátok. Igen, meg maga az, hogy azért számomra is egy nagy példakép, meg Feri is ugye imádja, és hogy mégis előttük jártunk, és ez egy hatalmas élmény volt. Elhiszem, ez köszönjük. Vitathatatlan. Őri Ferinek. Ja, amúgy egyébként tényleg köszönjük Feri, hogy tényleg ránk gondolt, ugye apék már játszottak velük Pesten, és akkor mondták, hogy valami helyi zenekar. És így, hát igazából ilyen metal stílusban, aki talán közelebb áll hozzájuk, nem is nagyon volt. Igen. Hát elhiszem, hogy egy hatalmas élmény lehetett. Egy picit kanyarodjunk már még vissza a lemezhez. Sajnos nincs meg még nekem, de én úgy tudom, hogy a lemez dalszövegei egy ilyen koncepció alapján íródtak. Mondanál nekünk erről valamit? Nem tudom, melyikőtök. Balázs, jó gondolom, Balázs? Ja, hát igen, a dalszövegekért én felelek. Tehát a koncepció, az tulajdonképpen véletlen jött. Tehát még eleve az is, hogy tulajdonképpen lemeztük, tehát nem volt ilyen, hogy... Igen. Tehát nem akart. Nem tudatosan készült. Igen, hát jó, nyilván ugye, hogy ahogy kezdődik a lemez, ahogy beindul a Mushroom Roses, és úgy van vége a Hybrid Rosesnak. Igen. Tehát, és ez már csak tényleg egy ilyen végső ötlet volt, hogy tehát nem így indultunk neki, hogy akkor így kezdjük el, és akkor így fejezzük be. Maradtak még talomba ötletek, vagy minden felet használva a lemezhez? Hát én már csomó mindent másképp játszok, mint ahogy feljátszottam. Tehát nem az, hogy más hangokat fogok le, csak hogy más fekvésekben. Tehát ez ilyen basszusgitáros kérdés, hogy én most a stúdióban ezt így játszottam, úgy játszottam, most meg már. Hát kicsit nyilván élőben más minden zene, mint jön lemezen, és próbáljuk, mert ugye a hangzó is a maga értelmében kicsit nyersen szól, és ezt mi hát jobban oda vannak téve nyilván a hangok, koncert, valamit jobban mi is belép magunkat, egy kicsit másabbá alakult azóta, de így maga a koncepció az ugye megszületett a Hybrid Roses, meg vagy Mushroom Roses Hybrid, igen, annak akkor volt ilyen kis elborulós témában, abból lett egy intro, és akkor a számokat úgy hoztuk össze, hogy így egy ilyen érzelmi világot épít fel, mint maga a dallamvilág, és legalábbis így próbáltuk összerakosgatni magát a sorrendet, meg a számon belüli felépítést is. Hogy jönnek, és akkor ehhez én tulajdonképpen írtam meg azt a történetet, vagy azt a szöveget, amit én gondoltam. Igyekszem majd beszerezni a lemezt, bár Debrecenben nem lehet kapni, ami hiba. Erről mit tehetünk, intézkedünk, igen, értettük a célra.
Korai még róla beszélni, de gondolom ez az év erről lemezről fog szólni. Hogy tervezitek a következőt? Szerintem igen, magasra raktátok saját magatoknak a lécet. Hát ez a lemez elég jól sikerült, így debütáló kép. Hogy érzitek, hogy mikor fogtok új nótákat? Már írunk. Már van egy, ami kész van, ének, vokálhíja, van egy, ami íródik, meg ötletelgetünk. 3, hát akkor most a 4. kb. Vagy tehát 4 ilyen dirib darabunk van. Ja igen, így amit így Igen. jammelgetünk. Tehát mi úgy szoktuk így érdekes így a számírásunk, mármint azt, Fogadnánk, az igen, ez illetve elég. nem érdekes, hogy, tehát, hogy jammelünk, és akkor így mit tudom én, elhatározzuk, hogy körülmények ezek között. a témák, igen, ehhez tartoznak, jó, akkor ez egy ilyen kupac. És akkor Aha. egy kis kupacokat csinálunk, és akkor néha így focizunk velük. Igen. Hogy akkor mi hogy. Nagyon szépen köszönöm, úgy gondolom, hogy elég jól körbejártuk a témát. Egy záró kérdés, mi az élet értelme szerintetek? Az értelme. Pina. Minden, igen. Pina, sör, Rock and roll. Pantera. Köszönöm szépen, szevasztok! Mi köszönjük. Mi köszönjük szépen. Így adok kertkásőt. Köszönjük szépen! Jó sokan vagytok! A 80-as évek végén, a 90-es évek elején virágzó underground élet bontakozott ki Magyarországon. Gombamódra szaporodtak a speed, trash és black metal zenekarok. Elég csak olyan bandákra visszagondolnunk a teljesség igénye nélkül, mint például a mezőkövesi Detonátor, a Dunaújvárosi Mayhem, a miskolci Atomic, a veszprémi Mirror, a gyöngyösi Beyond, a kazincbarcikai Bedlam, vagy a kultikus budapesti Tormentor, és végül nem utoljára a fővárosi Undertaking. Az énekes-gitáros Kilendőri által vezetett Trash Trio sajnos mindössze 2 demo felvétel után a 90-es évek közepén végleg befejezte pályafutását. Számtalan személyes megkeresést kaptam az adásunk indulása előtt, mi történik a zenekarral. Nos, információm szerint rövidesen megjelenik egy könyv a csapatról, ezt követően pedig közel 27 év után végre CD-n is elérhető lesz az Undertaking. Hogy addig is enyhítsem a várakozásra szánt időt, feltúltam kicsit a saját privát gyűjteményem, és ezt találtam színpadon a temetkezési vállalkozók.
2016. július 22-én és 23-án az idén már 4. alkalommal kerül megrendezésre Körmenden a Total War elnevezésű Underground Trash Dead Black zenei fesztivál. A Silbis az idén 20 éves Phantom című lemezét fogja eljátszani teljes egészében, illetve meglepetésdal és régi tagok feltűnése is várható részükről. A kultikusnak számító lengyel black metal horda az Arkona is tiszteletét teszi a Rába parton. Továbbá a death metal cseh Fleshless, az amerikai Sacrificial Slaughter és hazai része az Age of Agony mellett a szegedi Gravecrusher és a komplex death metal szerelmesének a Symphony of Symbols zenekar mutatja be magát. Ausztriából kisebb különítmény érkezik, ott lesz a tavaly 20 éves melodic death metal stílusú Darkfall, a harapós trash játszó tavaly is fellépő Mortal Strike, a barbar metát játszó Tulsadum és a kissé poénos trash crossover csapat a Bedhammer is. Csak úgy, mint tavaly, nagy sikert arató Top Secret nevű Greenco brigád is tiszteletét teszi. Továbbá a black metal hazai triumvirátusa a szegedi Hell Eternal, a pécsi Gilead, a szombathelyi Komorromok. Akinek pedig még ez sem lenne elég, az a Trash Fanatic ettekre és a szegedi Party Trash játszó Alkoholik Terrorra tombolhatja szét magát. További információkat az esemény Facebook oldalán találhattok. Adásunkkal egy időben jelenik meg a budapesti Dreadwolf zenekar első EP-je Enigma címmel. A felvételek a Ghost Ship stúdióban készültek Tóth Gabi felügyelete alatt. Akik jártassak a hazai undergroundben, azoknak ismerősek lehetnek a banda tagjai, a Beauty What's Left, az Insane, a Screw, a The Sharon Tate, vagy akár a Subliminal Mergel zenekarokból. Fizikai, azaz CD formátumban nem jelenik meg az anyag, de elérhető lesz a csapat különböző csatornáin, úgy mint a SoundCloud és a Bandcamp. Következzenek is ízelítő az anyagból a Doomshipper című dalképében.
Idén már 21. alkalommal kerül megrendezésre a csehországi Jaromírben Európa vezető metal fesztiválja, a Brutal Assault 2016. augusztus 10-től 13-ig. A bérlet elővételben 72 €, ami a fesztivál valamennyi napjára érvényes, április 30-áig megvásárolva. 3 színpad, többfajta csapoltsör és a merchandise árusok végeláthatatlan sora vár minden metal fanatikust. A több mint 100 fellépőből pár illusztris név mintegy kevcsinálónak. Jelen lesz az Old School Film Black Metal, Archgoat, a svájci technikás trash koronázatlan királyai, a Coroner, a német Industrial Metal, Die Krups, az amerikai Brutal Death Metal, Dying Fetus, szintén a tengeren túlról a Southern Sludge stílus képviselői az I Hate God, az Old School Death Metal és Chuck Schuldiner helyi helytartói a Gruesome, az amerikai Brutal Death Metal Immolation, a cseh Growlgrind, Csigály, a lengyel Black Metal, legutóbb Budapesten is teltházat csináló Migla, az amerikai Industrial Metal királyai, a Ministry, Németország progresszív death metal üdvöskéje az Obscura, speciális programmal a Nemesis Divina albumuk évfordulójára kapcsán a Norvég Satyricon, a legbetegebb svéd frontembellel felálló Avantgarde Black Metal Shining, a norvégiai Bergen vezető black metal csapata a Toke, szintén a tengeren túlról a progresszív thrash metal királyai az amerikai Vector, Prime Email lemezes Venom, azaz Mantas, Abaddon és Demolition Man, Venom Inc. néven, és végül, de nem utolsó sorban az amerikai speed thrash legenda a Whiplash. Mint előző fesztiválon is, itt is a honlapon minden információt megtalálhattok. Vendégünk a debreceni Underground Metal élet egyik kultikus alakja, Peter the Maniac, azaz Mányák Péter, az Ingerszit frontembere. Üdvözöllek Attila, és nagyon megtisztelő, hogy a műsor a Headcrusher Underground Music Magazine első adásával benne lehetek, tehát üdv mindenkinek. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást. Természetes. Január végén jelent meg Várva várt nagylemezetek The Proclamation címmel. Ez a hazai leghangosabb rock magazinban a harmadik helyen végzett a hónap szavazásán. Számítottál-e ilyen reakciókra? Természetesen nem, tehát éreztük azért, hogy jó lett a lemezanyag, bár egy elég hosszadalmas folyamat eredménye volt, ami nyilván belülről kicsit máshogy látszik, tehát egészen más szempontok alapján is értékeltük a végeredményt. Ez természetesen nem jelenti azt, hogy nem vagyunk elégedettek vele, mert pont ellenkezőleg, viszont ha jól emlékszem, akkor magyar, ilyen nagyon brutál death black vonalból ilyen hangpróbás helyezés azért az elég ritka, vagy talán esetleg még nem is volt. Azért a kinti death metal bandáknál is úgy gondolom, hogy ritka ez a helyezés, legalábbis ebben a magazinban, így hát nagyon meglepődtünk, tehát hatalmas öröm volt, tényleg teljesen hihetetlen, mert alapból a középmezőnybe kerestük a dolgot, hogy valahol majd ott, vagy egy kicsit lentebb, és hát tényleg úgy gondolom, hogy nagy dolog. Számunkra legalábbis mindenképpen. A debreceni MNP stúdióban dolgoztatok. Milyen volt belül egy ilyen profi stúdióban megjelenni? Nagyon jó volt, és rengeteget tanultunk belőle nyilván, hiszen hát nekem elég sok stúdió tapasztalatom van, de mondhatom, hogy ez volt úgy összességében a legprofibb, meg legkerekebb munka eddig, amit sikerült úgy megtapasztalnom. A többieknek pláne, hiszen kisebb stúdióba, illetve gyakorlatilag az első CD-t azt élőbe vettük fel szinte, utána a Down of a New Kingdom LP-t egy kisebb stúdióba, és hát rengeteget tanultunk, és mint mondottam, elég hosszú folyamat volt ez, de mondhatom, hogy tényleg nagyon sokat tanultunk a következő időszakra tekintettel. Beszéljünk kérlek egy kicsit a lemezkészítés folyamatáról, mikor kezdtétek el írni a lemezhez a dalokat, milyen hosszú folyamat volt ez?
Maga a dalszerzés az 2013 nyarán indult, akkor kezdtük el az első dalokat, amik szinte majdnem sorrendbe kerültek fel a lemezre kidolgozni, és mint hogy ez a Making of videóból ki is derül, amit feltettünk nemrég is, lesz majd még több része is. 2015 tavaszán feldemóztuk, akkor lett úgy nagyjából komplett a lemezanyag, és természetesen rengeteget alakult, változott, ugye, mint ahogy ez szokásos is, így a készlemeznek már olyan túl sok köze nincs is a régi demókhoz, és hát ősz elején, ha jól emlékszem, szeptember elején indult így a felvétel, először nyilván a dobok, gitárok, basszus, és akkor olyan november környékén lett kész az ének, utána pedig jött a keverés, mastering, stb. És januárban lett leadva, így jelenhetett meg január végén. Tehát nagyon röviden így ennyi volt így a története, nyilván ebben elég sok mindent bele kell képzelni, mert nem volt egyszerű. Mondhatni, hogy egy korszak lezárult a zenekar életébe, és kezdődik egy új. Gondolok itt arra, hogy basszusgitárosatok Bodnár Csabi és a gitárosatok Fehértói Péter már nem tagja a zenekarnak. Mi is történt pontosan, mit lehet tudni erről, és vannak-e esetleg már új tagok, utódai? Igen, ez gyakorlatilag már a lemezfelvétel előtt kiszálltak, de vállalták a lemezfelvételt, illetve az ezzel járó összes hercehurcát anyagilag mindenhogy, tehát úgy gondolom ez egy elég korrekt dolog volt, illetve még most a háttérmunkában Peti részt is vesz azért így a lemez promotálásában, illetve az azt körülvevő munkákban. Nehéz lenne kifejteni, hogy konkrétan mi történt, hiszen ez egy nagyon hosszú és bonyolult emberi és mindenféle dolognak a végeredménye, mint ahogy általában szokott lenni a bandáknál. Röviden annyi, hogy Csabi saját vonalon akart elindulni, és úgy gondolom, hogy ezzel semmi probléma nincs, már jó magam is annak idején hasonló dolgok miatt kezdtem teljesen saját zenekarba. Peti az egy kicsit komplexebb sztori, mert azért mi ketten elég szoros kapcsolatban voltunk, és hát nagyon sok minden történt vele is, meg úgy általában a zenekar minden tagja azért ennyi idő alatt sokat alakult. Tehát erről tényleg sokat lehetne beszélni, a lényeg az, hogy külön váltak az utak, és tehát nincs semmi harag meg ilyenek, tehát jóban vagyunk, legjobbakat kívánjuk nekik. Mindenesetre sajnálom, hogy pont most, amikor nagy nehezen kijött a lemez, tehát ennyi hosszú év megfesztett közös munka után megvan végig a gyümölcs az eredmény, és pont most, de hát ilyen az élet, és ők is mennek egy teljesen új úton, mi viszont folytatjuk ezt a megkezdett utat, ami most elég reményteljesnek tűnik. Jó, tehát akkor az új tagokról még nem lehet. Hát erről még nem beszélnék most, annyi viszont elárulható, hogy a tavaszi-nyári koncerteken előreláthatólag az Eugén Ravchenko fog dobolni, aki feldobolta a lemezt, és már látható volt velünk többször élőben, és nyilván alakul így az új felállás, de ha esetleg addig konkrétan nem sikerült felhoznunk azért a dolgot egy olyan szintre, ami azért minimum így az elvárásainak megfelelően, akkor session dalokkal fogunk játszani. Ez most nagyon képlégen dolog, de már azért teljesen körülmazódik lassacskán. Értem. Tavalyi évben rengeteg helyen megfordultatok az országhatáron kívül is, a kisebb kluboktól a nagyobb fesztiválokig. Úgy tudom, hogy már idénre is körvonalazolódik valami. Hogy látod, mi a különbség a kint és az itthoni fesztiválok és klubok között? Hát főleg az, hogy kint vannak. Az egy nagyon fontos különbség, hiszen itthon is sok fesztivál van, de kimondottan metalcentrikus azért nem sok. Tehát egy kézen meg lesz számolni, és az is inkább ez a vegyesebb, nem negatívan, de kicsit kommerszebb irány felé húz nyilván, hiszen azért egy relatív kis területet kell átfogni és behúzni az embereket. Igazából az elmúlt 3 évben ez már elindult ez a folyamat, hogy sokat játszunk kint, illetve amennyit lehet saját erőből és saját energiából létrehozni. Ez nagyon nem könnyű, de viszont nagyon nehéz. És hát igyekszünk minél jobban kifele koncentrálódni, nyilván az itthoni dolgokat sem hanyagoljuk. A lemezkészítés miatt, ami ugye tavaly nyáron kezdődött, és hát elég sok munkával járt, egy picit eltolódott a fesztivál szervezkedés ideje, viszont azért így erre a nyárra is elég sok emlékezetes kinti buli lesz. Inkább a minőségre megyünk rá, mint a mennyiségre, és már bejutottunk jó pár nagyobb kinti fesztiválra, amit igyekszünk kisebb bulikkal körbe rakni, hiszen így tudunk kijönni, így rentábilis a dolog. És jó pár magyar buli is lesz, de szerintem ezt nem sokára közzé is tesszük majd, hogyha lefixálódik minden. De már azért 1-2 olyan fesztiválon ott leszünk, ami nagy örömre ad okot, viszont rengeteg nagy régi kedvencünkkel leszünk egy napon vagy egy fesztiválon.
Hozzád és az Inger Seedhez köthető a Full of Finger Fesztivál, ami gyakorlatilag Kelet-Magyarország, de az országban is egyik legjelentősebb underground megmozdulás. Évről évre rengeteg kisebb underground csapatnak adtok lehetőséget. Tavaly már nem csak Debrecenben, hanem Budapesten is elindult ez a dolog. Kikre és mire számíthatunk idén, és mennyire nehéz egy ilyet így összehozni? Kezdjük a végével, tehát nyilván nagyon nehéz, de hát ez rá fogható nagyjából mindenre. Azt hiszem nem csak Magyarországon, hanem kint is, hiszen azért ebben az undergroundban fesztivált szervezni, vagy ebbe gondolkodni nem túl könnyű. Talán anyagilag itt azért még egy kicsit nehezednek a dolgok, hiszen azért nem vagyunk ellátva annyira támogatással, illetve a közönség, úgymond közönség is alakul azért évről évre, néha kicsit csökken, néha nő, és hát az, hogy ez a fesztivál ez tényleg eléggé jelentős, az valahol nekem sajnálatos is, mert jó lenne, hogyha rengeteg ilyen lenne, és tényleg nagyon küzdeni kellene azért, hogy mindenki minél színvonalasabb bulikat csináljon. Sajnos kevés ilyen jellegű van, tehát szerintem az egész országban, hát nem tudom, biztos, hogy 10 alatt van az ilyen underground jellegű kezdeményezés. És igen, tavaly beindítottuk már Pesten is, elég jól sikerült az első, és most már ez lesz egyelőre a cél, hogy 2 Debrecenbe, tehát tavasszal ősszel, 1 meg Pesten ősszel. Most ezt fogjuk tartani, és igazából már kialakult majdnem mind a 3 bulinak a programja. Azt tudom mondani, hogy ez is hamarosan közzé lesz téve. A tavaszi az már ugye fenn is van a Facebookon, de még nem teljesen fellépők listája, de ez tényleg ilyen 1-2 hét kérdése, is már lehet látni a teljes bulit. Nyáron pedig már nyomni fogjuk az őszélyeket is. Ja. Köszönöm szépen. Lassan a végére is érünk a beszélgetésnek. Így a végére azt szeretném még megkérdezni tőled, hogy több mint 20 éve zenélsz, része vagy a hazai szintérnek. Ennyi idő után mi ad még energiát, meg erőt a folytatáshoz? Igen, ezt sokan megkérdezték, sokszor én is megkérdezem magamtól. Hát szerintem ami nagyon egyszerű válasz, a zene szeretete, tehát ennyi. Az biztos, hogy hát kell egy elszántság, illetve kell egy olyan, tehát ki kell alakítani egy olyan életteret, ami lehetővé teszi ezt nyilván, és ez nagyon sok embernek ez szinte lehetetlen, hiszen nyilván azért ott van mellette család, munka, stb. Azért telnek az évek, egyre több minden rakódik rá, de én már nagyon idejekorán elhatároztam, hogy maximálisan ennek szeretném magam szentelni, és próbáltam mindent úgy kialakítani, igyekeztem, de itt elsősorban egy virtuális köszönet, így például a szüleimnek, akik nagyon segítenek a mai napig ebbe a dologba, hiszen látják, hogy ez nagyon fontos nekem, és hát próbálni kell úgy alakítani, hogy minden beleférjen, viszont nagyon sokat kell törődni egy megfelelő booking vagy menedzsment hiányában a zenekarral is, hát ez nagyon időigényes tényleg, de úgy gondolom, hogy aki igazán szereti a zenét, és nem fárad el a nehézségektől, illetve könnyen túl van rajta, az tudja sokáig tartani, tehát azért jó pár ember van, aki ilyen régóta mozog a műfajban. Nagyon szépen köszönöm. Én köszönöm, és még egy dolgot, hogyha szeretnék elmondani. Itt egy ilyen köszönetet szeretnék nyilvánítani mindenkinek, aki segített így a lemez elkészültében, hiszen elég hosszú folyamat alatt nagyon sokan segítettek kívülről, és szeretném kiemelni az MNP stúdiót, akik nagyon professzionális és alapos munkát végeztek, gyakorlatilag szinte teljesen egyé váltak az anyaggal, és nagyon komolyan vették a munkát, tehát nekik szeretnék egy nagy köszönetet, illetve hát a lemezborítóba felsoroltunk sok embert, azt érdemes elolvasni, sok embert és sok olyan egyént, aki segített. Szeretném megemlíteni a Nair Recordset is, ami ugye a Hammer magazinhoz kapcsolódik, és ők tették lehetővé, hogy megjelenjen ez a lemez. És hát így mindenkinek köszönet, aki segített nekünk, hogy eljussunk idáig, és reméljük, hogy mindenki velünk is marad. Köszönöm szépen. Én köszönöm szépen.